CH3, COH meg 2AG plusz meg 2OH mínusz az egyenlő. Ez nem megy nekem, és holnap dolgozat szerves kémiából. Rajtam már csak a csoda segíthet. CH3 meg 2AG mínusz. Tanárnő! Biztos csak álmodom. Aludj az álmok alá, láthatsz majd sok-sok csodát. Utazz velem a részecskék földjére, ismerd meg kémiát. Mi történik velem, mintha zsugarodnék? Nézd bennem! A részecskék földjére vészez a lépcső, nézd, egyre nagyobbnak tűnik a kémcső. Vedd fel a részecskék méretét, hogy meglásd a részecskék életét. Elviszlek oda, hol madár se jár, kémia országa vár. Kémia országban állva vár, mindenki táncot nyár. Pörgő, forgó molekulák, itt mind csak táncra vár. Nézd, középen táncol ő, felismered talán. Két szén és hat hidrogén, Igen, és ott jobbra táncol a klón, zöld ruhája száll. És egy-két há, de szép keringőt jár. Na most figyelj, hát jól figyelj, most halul a zene. Vajon mi lesz, ha azt kiáltom, hogy párcsere? Jaj, de jó reakció, a szubsztitúció. Fluoretán, hidrogén, klorid, az élet, jaj, de jó. Jaj, de jó reakció, a szubsztitúció. Fluoretán, hidrogén, klorid, az élet, jaj, de jó. Üdvözlöm, drága Fluoretán, beszél négy szem közvetán. Óra és egy hidrogén, oly szép, hogy megőrülök én. Mondták már rám ezerszer, micsoda szívtelen vegyszer. Mert én vagyok az a lúd, aki mindenkiben beleród. Subidubiduba-ba-ba-pa, tömény vagyok és forr a vérem, hidrogén, klór, gyertek vélem. Bocsásson meg hát barátom, a hölgyeket eliminálom. Mert én lettem telítetlen vénlegény. Nem tudom így, vajon meddig élek én. Szubsztituáltam már egy nőt, de a gonosz lúg elszerette őt.
Szubsztituáltam már egy nőt, de a gonosz lúg elszerette őt. Edilén, telítetlen a szegény, telítetlen píkötése van. Píkötés, kedvezőtlen helyzetű, kedvezőtlen síkszimmetrikus. Soha többé telítetlen nem akarok lenni. Hát, becserkészem ezt a csinos brom molekulát. Gyerekincsem, hadd fogom meg karcsú derekad. Soha én el nem engedlek, már az enyém vagy. Addíció volt az anyám, így készültem én el. Brommolekula egyesült itt az etilénnel. Boldog vagyok már, telítetten ám, a nevem egy kettős ejhajdi brometán. Boldog vagyok már, telítetten ám, a nevem egy kettős ejhajdi brometán. Egy etilén, meg még egy, ajjaj, jobb lesz félreállni. Én vagyok az etilén, vagy más néven etén, egész nap boldogan ugrándozom én. Semmi dolgom sincs, és az oly csodás, nézzetek oda, ott jön egy munkás. Én vagyok a katalizátor, ügyes vagyok, meg erős és bátor. A lábamon én már alig állok, egész nap csak katalizálok. Az eténeket megragadom és összekapcsolom. O, io, cio, áció, záció, polimerizáció. Én vagyok az etilén, vagy más néven etén. A pikötésedet felbontom most én. Kapcsolódjatok, képződjön egy lánc, mára végeztem, kezdődhet a tánc. Nincs nálunk hosszabb lánc az egész féltekén. Mi vagyunk a poli etilén. Mi van itt ma? Mindenki maga alatt van? Nektek meg mi a bánatotok? Szerelem? Ajjaj, arra nincs orvosság. Gyűrűbe zárt az élet. Megmondtak egy külés, hogy én már csak így élek. 3 B-kötésem delokalizált lett, ezért addíciót ne várj tőlem, bro. Már B-kötésem száma igen népes, mégsem vagyok túl reakcióképes. A sorsomban netán eljön az az óra, hajlandó vagyok a szubstitúcióra, de szívemnek legmélyén nem vagyok túl bátor. Adjon össze minket a katalizátor.
Dupla lagzi! Róm, akarod-e férjedül az itt megjelent fenilcsoportot? Igen. Fenil, akarod-e feleségedül az itt megjelent brómot? Igen. A kémia által rám ruházott hatalomnál fogva mostantól házastársakká nyilvánítalak benneteket. Róm, akarod-e feleségedül az itt megjelent hidrogént? Igen. Hidrogén, akarod-e férjedül az itt megjelent brómot? Igen. A kémia által rám ruházott hatalomnál fogva mostantól házastársaknak nyilvánítalak benneteket. Aromás vagyok, gyűrűbe zárt az élet. Ezen túl én tovább brómbenzolként élek. Menjünk tovább, ezt a részt már értem, a szénhidrogének kedvesek nékem, alkoholok, aldehidek, éterek, benneteket bizony nem értelek, vannak még a karbonsavak, erre nincsenek végleg szavak. Várj csak, várd ki a végét, nézzük meg inkább a Kémia tévét, mindjárt kezdődik már. Köszöntöm a kedves nézőinket! Béta D. Glükóz vagyok, és önök a Kémia TV rendkívüli híradóját látják. Szörnyű tragédia történt tegnap Kémiában. Fényes, napsütéses délután volt, a falevél sem rezzent, a szaharóz békésen sétált az úton. Egyszer csak a közveszélyes kénsav útját állta, és galád módon előre megfontolt szándékkal kirabolta. Az összes hidrogén és oxigén atomját magával vitte. Nem maradt más szegény cukorból, csak egy kupac szén. A vegyőrség felhívta a lakosság figyelmét, hogy senki ne menjen az utcára, ajtajaikat és ablakaikat zárják, nehogy önöket is megtalálja az a könyörtelen vegyszer, amelynek éltető eleme a víz. Bizonytalan ideig a Kémia TV szünetelteti adását, mert a stábtagok is félnek. Amint elmúlt a veszély, tartsanak velünk ismét. Most búcsúzom, és megpróbálok én is épségben hazaérni. Vigyázzanak magukra! A kénsav nem árthat egy alkoholnak, nem érdekel, mit hoz még a holnap. Hát mit nekem kénsav, hát nem félek én. Hidroxil csoport van a szívem helyén. Hát mit nekem kénsav, hát nem félek én. Hidroxil csoport van a szívem helyén. Üresek a terek, amerre csak járok. Mereztem a szemem, de senkit se látok. Töménykésabb vagyok, vizel vonó Bence, akárhogy is bujkál, megtalálok egyszer. Ott jön egy alkohol, mindjárt lesz egy buli. Hű, micsoda óhá, gyere ide Juli, gyere ide Szili, tudod-e ki vagyok? Jaj, csak nem a kénsav, mindjárt elájulok. Kénsav a nevem, hát te csak félre haver. Ha én jövök hozzád, még a víz is level. Csak az menekül tőlem, aki nekem fizet. Hát azt mondom haver, hogy életet vagy vizet. Ne kérj tőlem vizet, ne légy már ilyen kemény. Ha nem azt nekem fizet, nincsen semmi remény. Nézd csak körbe haver, látod kit látok ott? Összehozok neked egy jó kis kapcsolatot.
Hát csak megettanod, ütött már az órát, te adj egy hidrogént, te megadd az órát. Tanuljátok meg, hogy mi merre hány méter, köszönöm a vizet, mert húzzál innen létre. Sétáltam az utcán, mint boldog alkohol. Nem tudtam, hogy vár rám az igazi pokol. Szembe jött a kénsav, és lettegezett. Közben a fejemnek pisztoly szegezett. Hidroxíljainkból vizet vont elő. Így lettünk mi egyé, ez nem felemelő. Nincsen ebben doki, semmi ráció. Beteges dolog a kondenzáció. Azóta önmagamnak csak árnyéka vagyok. Ha nem kapok egy vizet, úgy érzem, meghalok. Ha senki nincs az utcán, én akkor is félek. Ekkora sok után örülök, hogy élek. Nem könnyű ez neked, látom rajtad étet. Pszichoterápia, semmit sem éred. Rémálmok gyötörnek, hatalmas a krízis. Nem segít a sajtot, csak a hidrolízis. Olvastad talán a mesében a témát, hogy a királylány, ha megcsókolta a békát, herceggé vált az, és megkérte kezét. Mesélek most neked egy hasonló mesét. Voltam, és szerettem én egy lányt. Rám küldték ekkor a vén boszorkányt. Lángjával oxidált rézoxid lettem, látod? Etanol, csak te tudod feloldani az átkot. Amit kérek tőled, egy csók lesz az csupán. Boldogan élhetsz majd egy szép réz oldalán. Megcsókolhatod az egyik kezem. Acetaldehid, ha nem teszel nekem. Mindjárt itt van a fázós reggel, megszólal az átok vekker. Menjünk vissza most hát. Várjunk még pár röpke percet, hadd értsem meg azt, mi nem megy az ezüst tükörpróbát. Ezüst tükörpróbát szeretnél rendben, te döntöd el, ki szerepel ebben. Aceton vagy acetaldehid, ez a nagy kérdés most itt. Legyen talán az aceton. Legyen.
Ne meneküljön, jöjjön ide édes, egy hőszerelmes bármire képes. Ó, aceton, ön szép, mint egy álom, ha igent mond, én most oxidálom. Ne strapáld magad, nem vagy az esetem, egy hazug csábító nem kellhet nekem. Távozz tőlem, mert látok rajtad én, csaló vagy barátom, és nem vőlegény. Az elektronom kéne, majd fogépnél hagynál, s a haverokkal rajtam mulattál. Rossz választás volt már, belátom, használjuk ki, hogy ez csak álom, s nézzük meg a másik lányt. Ne meneküljön, jöjjön ide édes, egy hőszerelmes bármire képes. Ó, etanal, ön szép, mint egy álom, ha igent mond, én most oxidálom. Szerelmem záloga egy oxigénatom, tűzze meg a sára, ott mindig láthatom. Zálogul adok egy elektront önnek én, kedvemre van, én nemes főlegény. Most mennem kell, én szép karbonsavam, vőlegényének fontos dolga van. Yeah! Végre a sarkamra állok, a kémcsőfalára kiválok. Nem kell ide egy feleség, elektron kellett és ez elég. Kaptam egy elektron testvér, egybeform most az ezüstvér. Félünk az üvegfalán, a sok ember mosolyog rám. Elnézést, uram, mi lett a mennyasszonyával? Hogy mi lett az de hidd el, gondoltam rá sokszor, hidd el. Karbonsabbá oxidáltam, aztán szépen köddé váltam. Így lett az ecetsav, savanyú vénlány, megmarő mindenkit ezen a pH-n. Könny a csöpp hidrogén, most erről mesélek én. Nálam nincs magányosabb a földnek felszínén, zsebkendőmet minden napon telesírom én. Ezüste csalkaró, emléked bennem él, szíved érted verdobog és folytomig remél. Jöjj, ecetsav, szép molekulám, az élet hidd el, majd alakulám. Hidrogén könnyedet elfogadom, így leszek oxónium. Nézd, én vágyva nézek rád, szép szerelmes acetát. Jöjj, ecetsav, szép molekulám, az élet hidd el, majd alakulám. Nézd, én vágyva nézek rád, szép szerelmes acetát. Jöjj, ecetsav, szép molekulám, az élet hidd el, majd alakulám. Másik változat is létezik ám, fekete özvegy lett a leány. Kérőit sorra emészti fel, mert neki más nem kell. Ha-ha-ha!
Ha téged látlak, eláll a szavam, hisz, hogy gyönyörű vagy, énetán savam. Megkérem a kezedet én, nem kell már ez a könnyhidrogén. Felejtsd el végre az ezüstöt már, lehetek én is még akkor a sztár. Mondj végre igent, elemészt a tűz, a vágyam nem máshoz, csak te hozzád űz. Felejtsd el végre az ezüstöt már, lehetek én is még akkor a sztár. Mondj végre igent, elemészt a tűz, a vágyam nem máshoz, csak te hozzád űz. Kinyírom én egy perc alatt, szívemből gyűlölöm a fémeket, egy grammja sem marad. Magnézium, nem a tűzemész, jaj, hová tetted a józanész? Ne kezdj egy savval, mely dühöngés van, mert egyre csak fogysz és eltűnsz hamar. Oldódj, csak oldódj, hát végre fel, így örökre velem leszel. Aj már, miszter, hát csak ilyen szomorú vége lehet. Ha magának jó, legyen jó szegény ecetsavnak is. Kell lennie valami happy endnek. Happy endet akarsz? Igen. Akkor figyelj! Megtanul vígan él, mert nincsen semmi gondja, egész nap heverhegyen, csak a levegőt rontja. Elegyedi fővel, fával, vízzel és benzinnel, a poláris vagy poláris egyre megy a sziddel. Hidroxid csoportunk másik hidroxidra vágyik, álmodozva megyünk el az asztaltól az ágyig. Álmodozunk tovább, már nem ébren, hanem alva, másnap vígan gyújtunk rá ugyanerre a dalra. Így élünk mi optimistán, gondtalanul vígan, oldószerként reagálva töményen vagy hígan. Metanolnak jó dolga van, hát erről szól a dalom, csak jöjjön már egy nő, mert mindjárt megöl az unalom. Felszínén, zsebkendőmet minden napon telesírom én. Nézzétek, micsoda lelki börtön, micsoda gyászos savanyú lény. Akárhogy próbálom, érzem rögtön, szívemben már is kigyúl a fény. Hódítsuk meg, hát gyertek velem, érzem, bár nem is, mert csak engem hív. Kevés lesz ide a nagy szerelem, nézd, de szomorú, megszakad a szív. Jaj, gyönyörű sav, szeretlek, láthatod, nem bírom már nézni szörnyű bánatot. Hidd el már, hogy közénk tartozol, voltál te is még primer alkohol. Alkohol, én nem csak ennék csupán, hogy eldobtam, múltam, csak az én hibám. Aldehid dioxidát, jaj, belátom, itt ért véget egy boldog álom. Naív voltam, még ifjú aldehid, nem mondta senki, hogy vigyázz el, ne hidd. Ha csábít egyszer egy ezüstion, én ezt tovább már nem bírom. Felejtsd el hát, ami rossz volt, és jusson eszedbe a jó. Semmi sincs veszve, csak elmúlt, és kár már érte a szó. Ha hozzám jössz, ígérem, boldog leszel, a sorsod még révbe érhet. Egy gondtalan ifjú metanol vesz el, és lesz holtig
egészséges férjed, szeljünk most éppen, azt mondom igen, nekünk hát Boldogok egyben, a kondenzáció már kedves nekem. Legyünk így örökké ketten. Halló, Kénsav haver, te vagy az? Én vagyok az, tudod, a metanol. Na, lenne itt egy kis meló. Pont a Kénsav? Na ne! Nyugi, jól ismerem. Az a baj, hogy én is. Ne aggódj, megvédünk. Üresek a terek, amerre csak járok, de nincs csak ott a fánál, sok ismerős látok. Töménykésabb vagyok, vízelvonó vegyszer, nem merem mondani, ott jön a vén rapper. Egyszer csak ismerlek, volt már dolgom veled, alkohol voltál, ételré tettelek. Hát az idő elszállt, de megöregedtél, időközben lassan karbonsavá lettél. Tudod már a járást, és te is metanol, csak a vízért jöttem, dolgom van valahol. Ide hát a vízzel, nem mondom el kétszer, sok boldogságot, éj boldogan észtel. Most már tényleg indulnunk kell, letelt az idő. Mindenki jöjjön gyorsan, kezdődik a tehetségkutató verseny a tévében. Kedves nézőink, kezdetét veszi a Nitrostar tehetségkutató verseny döntője, ahol nitrogéntartalmú szerves együttesek legjobbjai mérik össze tudásukat. Kérem, fogadják szeretettel az első versenyzőket, az együttes neve Aminok! Metilamin, elvilamin, profilamin, aminok vagyunk mi mind. A szavak csak puszta frázisok, nem vagyunk mi savak, csak bázisok. A protonért mindenet megőrzünk, proton csak a szívon közünk. A bázis szereti a sósavat, de ezt kimondani nem szabad. Metilamin, eltilamin, profilamin, aminok vagyunk mi mind. A szavak csak puszta frázisok, nem vagyunk mi savak, csak bázisok. Következő versenyzőink a heterociklusok. Következzen a Fehérje együttes. Fehérje vagyok, egy fura alak, testrészeim az aminósavak. Nem esek szét, és ez oly mesés, mert összetart engem a peptidkötés. Alfa hélisz és béta redő, az alagom oly megnyerő. De távozzatok tőlem, sav és meleg, mert én tőletek rettegek. Hagyjon békén még sok nehéz filmsó, az irreversibilis koaguláció. A rémálmom lesz, hidd el nem vitás, a fehérje halála, a kicsapódás. Fehérje
És végül, de nem utolsó sorban a DNS. Az örökítő molekula, csak nukleotid egység az alapja. Felépíti a géneket, hallgassuk hát az éneket. A nukleotid egység az miből is áll, megtudod, hogy mikre hidrolizál. Pentózis, bázis, meg foszforsav még, ezekből sosem elég. A DNS csak nukleotid egységből áll, csavarodó kettő szál. Tudd ezt már rég, Gyuri és Félix, a DNS kettős hélix. Tekeredik, csavarodik, ez oly mesés, váza, cukorfoszfát, észterkötés. A kerülgetettől már is a sok, vannak még a nitrogén tartalmú bázisok. Adenin, tinin az mindig egy pár, guanin, citozin csak együtt jár. Ha agyodba ment a DNS láng, belfogom a szám. A